Kutató egykereső mentőestje. Akinél van kutatórádió, az mondja körbe, hogy mindenki legyen itt. 13 fő. Ott vagyok reggel 6-ra. Létszámot kell ellenőrizni, mint hogy mondom, hogy meg. Összes kutatóegység a sérülthöz létszám ellenőrzésre. Itt vagyunk. Hassérült, reagált szólításra. Oké. Jó. Jó, Ezt rádió. mondjam be a központnak? Így van. Vagy ki bemondtál? Kutatók volt 2-es. Úgy néz ki, hogy a sérült hassérült. Jelen pillanatban az orvosi tím ellátja. A 13 keresőfő itt van, akkor azt szeretném kérni még, hogy a beérkező keresőknek vagy mentőknek a számát, hogy tudjunk majd létszámot ellenőrizni. Azért már csak egy kicsit szétszégyeltem. Na, biztos arra fogok. Vagy FQ 2, vagy ezt mondja. Nem, nem, nem. Oda vagy tudod. Felüli oldalon található, vagy pedig a táncás állami művelterület. Jó, kimenjek a szántásig? Kellene a szántáson fog végigmenni. A szántás felüli oldal van közelebb, és a lámpáinkat fogjátok látni, hogy Kellene egy szállítás, ugye? Jó? ki fog menni egy kutatóegység. Valaki rendben van. Lámpával kimegy a szántás és az erdő szélénél egy ember. Járműben megyünk, ami mellé be tudjuk ültetni. Valakinek a kezébe adtam a rádiót, ugye? Jó, hát ezt csináljuk, gyújtsunk, csináljunk. Úgy néz ki, hogy csak fekve szállítható a sérült, és hogyha van rá mód, akkor a másik varot is szeretnénk kérni utánzató a személyes kiszállítását. Hasznos voltak lesz. Biztos, hogy megpróbáljuk meg egyedül. Hát itt egy dzsumbújban, mint az állat lehúzom. Azért találtak ki valamelyik. Azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Egy személy akkor kint van a télen, ugye? Akkor 13 személy, tiszta sérült megvan. Oké, fázol nagyon? Tessék? Igen, fázol. Vad FQ 2-es a központnak, akkor a 13 fő keresőcsoportot egy Egyébként helyen tényleg van egy sérülni. százas A frekvenciája van. orvosim látja, biztosan fekve sérültet kell vinni. Oké. Utáltam 2000-es klasszokba menni egyesével, tehát összesen a sérültel együtt 16-an kell, hogy kijöjjenek létre. Nyugtáztam. Elfó, hol vagy? Jó van. 13-ban vagyunk. Létszámelnőzés. 13-ban meg vagyunk, egy kint van a széle. Azért mondtam, Mondom, Elfó meg vagy? Igen, létszámelnőzés. nekem lehet, hogy otthon is mariasztáson most itt a rendőrök, de mindegy.